áldjon mindenkit. Szeretném elmondani, hogy mielőtt az Úr elhívott minket, milyen volt az, amikor Isten nélkül éltünk. Most hát úgy éreztük, hogy semmi nem ad örömöt. Nincs semmiben boldogságunk. Hiába volt pénz, megvehettünk volna bármit, vagy megvettünk bármit, sem a ruha, sem az ennivaló, akár milyen jó ruhák, vagy elmentünk valahová, semmi sem adott örömöt, és úgy éreztük, hogy nincs értelme ennek az egésznek. Nincs értelme semminek. És amikor elhívott az Úr, legelőször is a templomba mentem el. Elmentem a templomba, mert azt hittem, hogy ott van az Úr. De sajnos a templom semmilyen plusz nem tudott adni nekem. Úgy jöttem haza, hogy ugyanúgy éreztem magam, és úgy éreztem, hogy semmi nem változott. Nem éreztem a szívemben, hogy Istennel találkoztam volna. És ezért anyukámmal itthon hallgattuk a dicséreteket mindig. Ezért ő is megtért velünk. Imádkoztam az Úrhoz, hogy adjon egy gyülekezetet, ahová elmehetek, és élőben hallgathatom az igét. És hála az Istennek, hogy az Úr adott is egy gyülekezetet, és elmentünk, és olyan volt az a gyülekezet, mintha álmodtam volna. Mindig mondtam is a többieknek, a testvéreknek, hogy csipjetek meg, mert úgy érzem, hogy álmodom. Olyan jó volt, nagyon-nagyon jó volt, és az Úr ott volt bent, ott volt a gyülekezetben, úgy éreztem, hogy a szívem repül, mintha a mennyországban lennék. Dicsőség az Úrnak, nagyon-nagyon jó volt. És ebben az életben semmi sem tudott megelégíteni, és a betegségek, és a problémák, és a bajok, azok pedig jöttek mindig csőstől. De a pénz semmit nem ért, és semmi más sem nem ért semmit. Ezért dicsőség Istennek, hogy megtaláltuk az élő Istent, az Urat, akit szolgálhatunk. Igaz, nem mondta az Úr, vagyis a Bibliában nincs benne, hogy nem érhetnek minket rossz dolgok, de érhetnek, igen, de az Úr valamennyiből kiszabadít minket, és megadja nekünk a megmenekülés útját. Minden kísértésből dicsőség Istennek. És ha tehetitek, ti is menjetek el gyülekezetbe, és térjetek meg, és merítkezzetek be, mert Isten szeret titeket, és vár rátok. Dicsőség Istennek, és megváltozik az életetek, ha az Úrban bíztok. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Ámen.